Sziasztok! Ma 2021. június 18-a péntek van, és amint látjátok, ismét egy túra a Mátrában. Már is mutatom, hogy hol vagyok. Jelen pillanatban a sárga négyzet jelölésű turistaúton megyek, és hogy hova is pontosan, ezt inkább nem mondom el, mert annyira kacskoringós lesz a mai túra, nem a vonalvezetés miatt, hanem össze-vissza fogok cikázni a különböző túraútvonalakon, hogy inkább nem is mondok most bővebb beszámolót erről, hogy hova is megyek pontosan, úgyis ki fog derülni. Próbálok majd nagyon sok érdekességet bemutatni a mai túrán is, viszont lehet, hogy nem fogok annyit videózni, mint egyébként szoktam, hiszen lesznek olyan részek, ahol már jártam, és erről már van videófelvétel. És egy kis emelkedővel kezdünk rögtön az elején. És az emelkedőkből még mindig nem fogytunk ki, úgyhogy irány fölfelé. Na és akkor végül egy kis lejtő, legalább szusszonok egyet, de emelkedőkből sajnos lesz még a mai nap folyamán, több is, de hát mindegy, ez van. Egyébként ahonnan indultam, az ugye Mátraházó után a Hidasi Erdész és Vendégház, ami már bizonyított, hiszen tavalyi évben is többször, közben mutatom a jelzést is, ha lehet látni. Szóval tavalyi évben is többször indultam onnan, és most is onnan indultam. Nagyon jó hely, hiszen nyugodtan ott lehet hagyni az autót. Végül is a házból is rálátnak, de nem szokott ott járkálni különösebben senki, hiszen az út mellett egy behajtó útról lehet nyugodtan parkolni. És hát elég jó helyen van. Itt pedig egy kicsit majd úgy látom, hogy ügyeskedni kell. Hopp, igen, megvan. Akkor mehetünk is tovább. Na és ha már van egy kis kilátás, akkor megmutatom. Íme. Mutatom a másik irányba is. Sőt, mindjárt rá is közelítek. Nem rossz. Van itt egy kereszteződés, de nekem most egyenesen kell tovább menni. Mutatom, hogy mi van arra. És egy információs tábla a közelben, illetve mutatom a másik oldalt is. Ha jobbra fordulnék, viszont ne tévesszem meg senkit, a sárga jelzés. Valóban itt is megy egy sárga jelzés, de ha megfordulok, és ugye nekem majd egyenesen kell tovább mennem, akkor később szintén bele fogok csatlakozni majd egy sárga jelzésbe, úgyhogy itt kettő is van, erre figyeljen mindenki, hogyha erre jön valaki esetleg.
És hogy ne legyen olyan egyszerű az egész, útakadályok is vannak, de azért annyira nem vészes. És mutatom, hogy hova kell felmenni. Hát ez a féltáv, de attól tartok, hogy a kamera nem fogja visszaadni teljesen az emelkedési szöget. De a légésemből szerintem rá lehet jönni, hogy igen, csak fárasztó. És hát azt kell mondanom, hogy most csak féltávon vagyok körülbelül, úgyhogy van még tovább is. Hát 2 hete voltam itt munkatársammal, a lányával és az unokájával. Hát azt kell, hogy mondjam, hogy akkor sem ment könnyebben, meg most sem, úgyhogy ha felérek, akkor találkozunk. Na, felértem a tetejére, hát nem fogja visszaadni a kamera, hogy honnan kellett fölmászni. Minden esetre kicsit kezdőbbeknek, vagy akik nem annyira tapasztaltak, azoknak nem ajánlanám. Van egyébként egy alternatív megoldás, mindjárt fordulok. Abból az irányból meg lehet közelíteni. Hát annyi hátránya van, hogy egy kis kerülővel jár. De akik nem bírják szusszal úgymond, azoknak mindenképpen ajánlott, hogy inkább azt az útvonalat választák. Van itt 2 tábla is, mindjárt mutatom. Azt elfelejtettem mondani, hogy ahol mutattam az útelágazást, ott rácsatlakoztam a sárga jelzésre. És egyébként majd balra fogok menni, de mutatom, van egy másik tábla is. Illetve, hát ez nem tudom milyen kód lenne, vagy milyen jelzés, lehet, hogy valaki tudja. Hát, ha valakinek hasznos információ. Illetve van egy információs tábla, azt is megmutatom gyorsan, ha már itt vagyok. Csak így gyorsban. És akkor megyek a másik útjelző táblához. Remélem látszik. És ha valaki a kékesre tartana, akkor van egy rossz hírem. Még mindig emelkedővel folytatódik, úgyhogy kitartást hozzá, aki bevállalja. Én erre most nem vállalkozok, és egyébként sem a kékesre tartok, hanem, amint mondtam, abba az irányba fogok menni tovább, és hát annyit most már azért elárulok, hogy az első nagyobb látványosság az nem lesz más, mint a valamikori síugrósánc, azt fogjuk majd megnézni. És mutatok egy betongyűrűt is az út mellett, kicsit lentebb, de nem mászok le odáig, ugyanis, mint mondtam, már 2 hete túráztam itt, akkor néztük, hogy igazából nincs benne semmi, csak szemét. És közben, hogyha fordulok, és ráközelítek a kamerával, akkor már lehet is látni, hogy van itt az út mellett egy valamikor szebb időket is megért magaslés. Hát most már magaslesnek nem lehet nevezni, ez már inkább ilyen talajszintű dolog lesz, de már mindjárt megmutatom közelebbről is, hogy hol érek. Csak közben itt majd figyelni kell az útra is.
Mutatom, hogy miért. Hát igen, mostanában voltak esőzések, de ahhoz képest egyébként meg teljesen száraz az út. Néha vannak csak ilyen pocsolyák, vagy sárosabb részek. Na és akkor íme a magas les, ami hát most már minden csak nem magas. Hát ez most már sok mindenre ugye nem igazán jó. Maximum nyársoláshoz tábortűznek megfelelő lenne. Sok minden másra nem igazán. Na és akkor mutatom, hogy megérkeztem a sísánchoz. Mindjárt közelebb is fogok menni. Amint látjátok, az alsó pár lépcsőfokot levágták, úgyhogy ez kétkezes mászást fog igényelni. Úgyhogy én most egy pillanatra itt el is tenném a kamerát. Na, mutatom, hogy fölértem. És akkor innentől kezdve már biztonságosan föl lehet rá menni. Úgyhogy akkor gyerünk is. Egyébként maga a vas szerkezet az még azt mondom, hogy elfogadható állapotban van. Az még bírja, viszont ahol farészek voltak, maga az ugrósánc, az ugrórész, onnan már a nagy része a fának hiányzik is egyébként. Tehát figyelzzünk, mert nem mindegy, hogy hova lépünk. Itt, ahol vas van, ide lehet menni, de közben mutatom a kilátást is. Mármint, hogy ezt látom, hogyha előrefele nézek, illetve fölfele. Szóval a vas részeken, a lépcsőkön nyugodtan lehet menni, viszont vigyázzunk, hogy hova lépünk, mert hát a fákra már nem érdemes rálépni, abból valószínűleg zuhanás lesz a vége. Na és akkor kijövök ide. Hát egyébként ez mind ilyen rácsos jelleggel van megcsinálva, úgyhogy aki kicsit szédülős, közben kijövök ide. Szóval aki kicsit szédülős, az hát nem tudom, hogy megérje neki feljönni. Viszont a kilátás az nagyon jó. Ha más nem, akkor ezért megéri. És ha már itt megálltam, akkor kisétálok még ide is, legalábbis megpróbálom. Csak közben kapaszkodni is kellene valahogy, ami kamerázás közben nem egyszerű. Mutatom innen is a kilátást. Na és akkor haladjunk tovább. Fejet lehúzni. Igen, itt a másik följáró. Viszont itt már annyira benőtt a gaz, illetve a fáknak a lombja, hogy hát innen feljönni mindenképpen nehezebb, mint ahol én feljöttem, úgyhogy szerintem mindenki válassza azt a lépcsőt, ahol én jöttem. Hát, mint ahogy mondtam, maga a sánc rész, az ugró rész, az már igencsak leamortizálódott, úgyhogy hát arra már ne lépjen rá senki. És akkor még egy körbefordulás úgy nagyjából. Illetve hát nem is körbefordulás, csak így félkörbe. És megfordultam a lépcsőn, mutatom, hogy
oda fogunk fölmenni. Úgyhogy akkor itt egy kicsit le kell googolni, és már mehetünk is tovább. Úgy, még egy googolás. Na, ott voltam kint az előbb, és akkor irány a legteteje a toronynak, hiszen van még egy szint föntebb is. És mindjárt meg is fogjuk nézni, hogy onnan milyen a kilátás. Hát azt hiszem, nem árulok el nagy titkot, hogy ugyanazt fogjátok látni, csak talán egy picikét jobb lesz a rálátás. Na igen, ezt mondtam, tehát innen már azért hiányoznak a fa betétek, úgyhogy nem is fogok én ide nagyon kimenni, mert nem akarok lezuhanni. Hát ez volt ugye az indító rész. Gondolom itt voltak a versenybírók, vagy legalábbis egy részük, aki figyelte az indulást. És hát azért innen sem semmi a kilátás. Közben mutatom a tetejét is, csak közben kapaszkodnom is kell. Hát gondolom, hogy itt üveg volt valamikor, de hát itt már egy darab üveget nem látok sehol, illetve talán ott a sarokban. Igen, tehát ez biztos, hogy üveggel volt borítva. Hát abból már nem maradt semmi. Itt is látszik, hogy a fa gerendák, amik itt voltak, azok már hát igen, csak balesetveszélyesek, ha valaki rálépne, akkor azt hiszem, hogy mutatom lefelé. Hát zuhanna egy pár métert, úgyhogy tényleg ide mindenki csak úgy jöjjön föl, hogy csak a vas részekre lép rá. Itt a sánc, mindjárt ráközelítek. És akkor a kilátás. Az ott szemben golyatető. Jó, rá is közelített a kamera, illetve ráfókuszált. Mondjuk nem tudom, mennyire párás a levegő. Szerintem eléggé. Úgyhogy nem tudom, mi látszik belőle. Úgy gondolom, hogy a kilátás véget, aki nem tériszonyos, az mindenképp jöjjön fel. Annyit megír a dolog. És az előbb, mint ha láttam volna, valahol meg is van. Hát ha minden igaz, akkor az a Csórréti víztározó. De megesküdni nem mernék rá. De valószínű, hogy az lesz az. Mert hogy szemben van a golyatető. Úgyhogy annak a Csórréti víztározónak kell, hogy legyen. Egyébként itt vezet le a lépcsősor a
síugrósánc aljához. Úgyhogy mindjárt le is fogok menni, és megnézzük közelebbről. Viszont nem egyszerű, úgyhogy oda kell figyelni, hova lép az ember. És akkor itt most el is teszem a kamerát. Na, sikerült átlépni, és ha már itt vagyok, akkor megmutatom ebből a szögből is. Mutatom, honnan jöttem. És itt van egyébként a síugrósáncnak a másik lépcsője. Itt lehet fölmenni. Úgyhogy mindjárt fölmegyek én is, és megnézzük közelebbről. Hát igen, azért aki innen indul, annak könnyebb a dolga, hiszen itt megvannak a lépcsőfokok, viszont amint mondtam, nem egyszerű feljutni, ugyanis igencsak be van nőve már gazzal, meg a fák is ránőttek, úgyhogy illetve fölé nőttek, úgyhogy csak egy kicsit ide az elejére fölmászok, és megnézzük, hogy mi újság itt fönt. Mondjuk ez alatt a fák alatt még át lehet bújni, úgyhogy meg is próbálom. Mondjuk hátizsákkal nem egyszerű. És hát így néz ki a síugrósánc már, mint ami megmarad belőle. Fentebb jöttem pár lépcsőfokot, és akkor mutatom, hogy ugye ott voltunk fönt nemrég. Leértem az aljára, hát ha valaki innen próbálkozik, akkor lehet mászni nyugodtan, hiszen van pár lépcsőfok bőven. És közben azt nézem, hogy van ott valami kis ház, vagy valami bunkerféle, úgyhogy mindjárt megnézzük közelebbről. Van egy tippem egyébként, hogy mire használják, és nagyon remélem, hogy tévedek. Hát talán jobb a helyzet, mint vártam. Nem látok WC papír maradványokat, úgyhogy kicsit jobb a helyzet, mint amire számítottam. Hát sok minden nem látszik sajnos. Na és akkor visszafordulok. És akkor irány vissza a sísánc aljára, úgyhogy mászhatok föl megint. És reggel mondtam, hogy nem nagyon akarom most térképen megmutogatni a mai túraútvonalat, hiszen annyira össze-vissza fogok cikázni a különböző jelzések között. Úgyhogy megyek is most vissza arra, amerről jöttem. És aztán majd rá fogok térni egy másik jelzésre.
És néhány méter a síugró sánctól van itt, hát most bal oldalon, de amikor jöttem, akkor jobb oldalon volt egy forrás is, aminek a fára rá is írták a nevét. Remélem el tudjátok olvasni, ez nem más, mint a Tündi forrás. Hát 2 hete nem igazán folyt belőle a víz, inkább csak csurgadozott, de az is nagyon gyengén. Megnézzük, hogy most mit mutat. Hát azt kell, hogy mondjam, semmivel nem lett jobb a helyzet. Úgyhogy, ha valaki itt inni akar, akkor hát pár percet itt kell, hogy időzzön. De én viszont nem fogok itt időzni, hanem megyek is tovább, mert van még hátra a mai napból. Amint látjátok, lassan érkezek vissza arra a pontra, ahol reggel fölmásztam. Viszont nem fogok megint lemenni, hanem egyenesen tovább folytatom majd az utat. Egyébként fél 11 van, körülbelül olyan 3:49 felé, 3:49 után egy kicsivel kezdtem a túrát. GPS szerint 719 méter magasan járok, bár megmondom őszintén nem kalibráltam, úgyhogy lehet, hogy nem teljesen valós az adat, de nagyjából ebbe a magasságba tartózkodok most. És amint látjátok, tényleg itt is a tábla, megérkeztem a úgymond kiindulási pontra, a sísánchoz. Itt van az információs tábla is. Sziasztok! Ma 2021. július 23-a péntek van. Nem tévedés, ez a második bejelentkezésem egy videón belül, ugyanis a múltkor történt egy kis baki, de hogy mi, azt útközben el fogom mondani. És hogy mi történt? Közben elindulok és útközben elmondom. Szóval az történt, egy egészen egyszerű kis baki, viszont nagy hatással volt a videóra. Szóval az történt, hogy betelt a memóriakártyám, amit először nem is értettem, hogy miért, hiszen egy 64 gigás videó, illetve memóriakártyáról beszélünk. Sőt, hozzá kell tennem, hogy mielőtt rákészültem az aznapi túrára a múltkor, én előtte való délután még eszembe volt, hogy ránézzek a memóriakártyára, hogy nincs rajta esetleg valami, ami régebbi túráról vagy valahonnan rajta maradt. Viszont én ezt akkor elfelejtettem megtenni, és hát körülbelül egy 45 perces videófelvételt tudtam csak készíteni az előző túráról, amikor is megláttam a kijelzőn, hogy nincs már több hely a memóriakártyán. Amit először nem értettem, aztán nagy nehezen rájöttem, hogy valószínű maradt rajta valami. Viszont csak otthon tudtam megnézni, és hát kiderült, hogy nem tévedtem, tényleg volt rajta 3 darab korábbi, már elkészült és a YouTube-ra feltöltött videó. Úgyhogy eljöttem még egyszer, direkt ugyanabban a ruhában, úgyhogy ha nem jelentkeztem volna be, akkor gyakorlatilag észre sem vettétek volna a különbséget. Viszont akkor most folytatom a túrát, és megmutogatom azt, amiket a múltkor nem sikerült. Megpróbálom egy videóba bevágni, mintha mi sem történt volna. Amint látjátok, még mindig a sárga pluszon vagyok, és következik egy látványosabb szakasz, hiszen ezen a részen több kidőlt fa is keresztezi az utamat. De hát ezt úgyis meg fogjátok látni ti is. Rögtön itt van előttem egy, de természetesen lesz még több is.
Na és akkor még egy fakidőlés. És úgy látom, hogy ott lesz egy kis bújócska is, de nem probléma, megoldom. Pillanatokon belül meg fogok érkezni egy remek kis kilátóponthoz, és hát természetesen nektek is meg fogom mutatni. De még mielőtt azt hinnétek, hogy nincs több kidőlt fa az úton, hát mutatom, hogy van még belőle bőven. Nem is kevés. Ez alatt érdekes lesz átmászni hátizsákkal, de hát megpróbálom. Na és megérkeztem az a kilátóponthoz, amit már az előbb mondtam nektek. Mutatom. Ott van lent, úgyhogy oda fogok lemenni, hát most addig a kamerát elteszem. Mindjárt megpróbálok kimenni a legszélére. Csak nem olyan egyszerű, mert nagy kövek vannak. Meg hát rohadt nagy szakadék. Itt van egy hatalmas nagy szikla, majd ide mindjárt kiállok. Na és akkor mutatom a kilátást, ott van szembe Galyatető, mindjárt ráközelítek. Körbefordulok. És hát azt kell, hogy mondjam, hogy lenyűgöző a panoráma. Nem tudom, hogy így kamerán keresztül mennyi látszik belőle, de azt hiszem, hogy ide érdemes kijönni és szétnézni. A jelzés egyébként még mindig a sárga plusz, és hamarosan megérkezek majd a Gabi halála nevű helyhez. Mint következő látványosság, hogyha lehet mondani ilyet egy síremlékre. És hogy ki is volt az a Gabi, és hogyan következett be a halála, azt majd természetesen meg fogjátok ti is látni, hogyha odaérek. Meg fogom mutogatni. És hát amint mondtam, kidőlt fákból nincs hiány, úgyhogy itt van még egy, illetve nem is egy, hanem több is. Úgyhogy most leteszem a kamerát, mert ezen valahogy át kell préselni magam.
Nem számolom, de ti is látjátok. És egyébként, ha nem mondtam volna, akkor ez a rész természetvédelmi terület volt. Na és akkor visszafordultam a megfelelő irányba. Mutatom, hogy mi van előttem. Szerintem nem fogtok meglepődni, újabb fák az úton. Kell mondanom? Látjátok ti is. Ugye nem haragszatok, hogyha az előző percekben nem szólaltam meg. Láttátok, hogy miért. Igazából először nem tudtam, hogy mi az, hiszen csak annyit láttam, hogy valami átszaladt előttem az úton, és hát utána láttam, hogy egy mókus volt. Úgyhogy ezért is maradtam csendben. És hát többek között itt a válasz arra a kérdésre, ami talán már sokatokban megfogalmazódott, hogy miért nem távolítják el innen az útról a kidőlt fákat. Nos, ennek nagyon egyszerű oka van, amit sokan nem tudnak. Mégpedig az, hogy amit mutattam is a táblát, ez egy természetvédelmi terület. Igaz, hogy ez a rész már nem, de pár méterre innen még az volt. Szóval a természetvédelmi területekre érvényben van, hogy nem távolítanak el semmiféle fát, hiszen nagyon sok állatnak, bogárnak, mókusnak, madaraknak, stb.
ad és biztosít élőhelyet, tehát emiatt nem távolítanak el fákat ezekről a területekről. Ebben a pillanatban a mókus után érkezek is a Gabi halálához. Mindjárt közelebb megyek és megmutatom a síremléket. Egyébként van rajta egy szöveg is, amit majd el fogok olvasni, hogyha esetleg nem látszódna rendesen. Mutatom több szögből is, hogy el lehessen rendesen olvasni. Egyébként egy Gabi nevű favágó hunyt el ezen a helyen. Hát én úgy emlékszem, bár a táblán nincs, de én úgy emlékszek, hogy felborult a szekere. Én pedig közben aksit cseréltem a kamerában, úgyhogy most már semmi nem akadályoz meg abban, hogy tovább haladjak. Jelen pillanatban rácsatlakozok a Kék Pluszra, és hogy mi lesz a következő látványosság, azt már is elárulom. Ez nem lesz más, mint a Szent Erzsébet kereszt, illetve majd onnan pár méterre található Saskő, ami egyébként az egyik kedvenc kilátóhelyem a Mátrában. Van itt egyébként előttem egy információs tábla, úgyhogy ezt majd mindjárt megnézzük közelebbről is. És akkor mutatom is gyorsan. És ha valaki már hiányolta volna, akkor mutatom. Itt is vannak fák. Na és akkor érek is ki a Kék Pluszról, ami egyébként egy rövid átvezető szakasz, viszont annál fárasztóbb, legalábbis abba az irányba, merre én jövök. Ugyanis szinte az egész szakasz végig emelkedő, nem is gyengén. Na de mindegy, túl vagyok rajta, mutatom, hogy hol vagyok. Ez egyébként nem más, mint a Sötét Lápanyereg. Van is itt egy útjelző tábla, megmutatom. És közben mutatom azt is, hogy gyülekeznek a felhők fölöttem. Hát remélem, hogy nem fogok elázni, de végül is az sem nagy probléma. Viszont azt is megmutatom, hogy ha kicsit ráközelítek, mi van velem szembe. A kék és a sárga, ami egyébként a kékesről jön le idáig. Valamint az út előtt egy bicikliút is vezet. És akkor megfordulok, onnan jöttem, és ebbe az irányba fogok tovább haladni. De még mielőtt tovább haladnék, mutatom, hogy van itt egy kis nyiladék,
egy jó kis kilátással. Íme. A Markazitó és környéke. Én pedig pillanatokon belül érkezek is a Szent Erzsébet kereszthez. Mindjárt meg fogjátok látni ti is. Közelebb megyek, mert hogy van rajta egy tábla is. Remélem, hogy majd a kamerából látszódni fog. Ha pedig megfordulok, akkor remekül lehet látni a Kékesi tévétornyot is. Na és akkor haladjunk is tovább a következő kilátópont felé, ami, mint ahogy már mondottam, volt az egyik kedvenc kilátópontom a Mátrában. Ez nem más, mint a Saskő. Ez még nem a Saskő egyébként, viszont tény is való, hogy elég látványos sziklalagzat. Mindjárt meg is állok és megmutatom közelebbről. Sajnos a fák egy kicsit betakarnak, de megpróbálok keresni valami jobb rálátást. Talán innen.
Na és előttem a Saskő, és egy kis ízelítő a látványból. De higgyétek el, hogyha felértem a tetejére, akkor onnan még szebb lesz a kilátás. Úgyhogy akkor gyerünk is fel a Saskőre. Egy információs tábla. Na és akkor jön a mászós szakasz. Hát egy kamerával mennyire fogok tudni felmászni, azt nem tudom, de úgyis ki fog derülni. Nem is tudom, hogy honnan lenne egyszerűbb mászni. De ha már itt indultam el, akkor fölmegyek itt. Hát kicsit kapaszkodni kell, de megvan az a lényeg. És akkor először mutatom a táblát. Ugye ez egy háborús emlékmű, amit Antal Károly tervezett. De mindjárt megmutatom a másik oldalán lévő táblát is. Illetve hülyeséget mondtam, mert nem a másik oldalán, hanem a tetején lévő táblára gondoltam. A világháborúban elesett magyar turisták hősi emlékének állította a Magyar Turista Szövetség. Így néz ki egyébként az emlékmű. Na és akkor mutatom, hogy miért is jöttem én ide föl. És miért mondtam azt, hogy a egyik kedvenc kilátó helyem, ha nem a legkedvencebb. Ezt igazából még nem döntöttem el. Ezzel a látvánnyal talán csak a galyatetői kilátó vetekszik, hiszen ott 360 fokban végig lehet csodálni a panorámát. Itt sajnos a fák miatt nem, de nekem az az egyik kedvenc helyem.
Mutatom már ebbe az irányból is, hogy mit lehet látni. Kicsit ráközelítek. Hát ha tiszta lenne az idő, ami most sajnos nem így van, akkor egészen a Tátráig is el lehetne látni egyébként. És akkor még gyorsan körbefordulok, ugye onnan jöttem. Errefelé van a panoráma. A hátam mögött az emlékmű. Egyébként ezt a Béa felfestést, azt nem tudom, ki festette ide, de mostanában történt, mert a múltkor még nem volt itt. Hát gratulálok neki. IQ szint az szerintem látszik. És akkor, hogyha eljövök itt az emlékmű háta mögött, akkor egyrészt a másik oldalra is van kilátás, már amennyire most itt a fáktól látszik, meg ha sikerül rázumoltatni a kamerát. De igazából nem ezt akartam mutatni, hanem azt, ami itt van előttem. Erre a kis szikra szirtre is érdemes kijönni. Mindjárt meg fogjátok látni, hogy miért. Próbálok nem leesni, mert van alattam szakadék bőven. Na és akkor a látványomért ide feljöttem. Hát sajnos felhős egy kicsit az ég, úgyhogy csak így élvezzétek, amit láttok.
Na és akkor ez volt a túrám legtávolabbi pontja, úgyhogy visszafordulok. De nem kell megijedni, mert ez nem azt jelenti, hogy nem lesz már több látnivaló a túrán. Megnyugtatok mindenkit, lesz még. Pillanatokon belül érkezek is vissza a Szent Erzsébet kereszthez. Gyorsan megmutatom ebből az irányból is, mit lehet látni. De tényleg csak így gyorsban, hiszen ezt már idefele mutattam. Azért még egyszer visszafordulok. Íme. Érkezek is vissza arra a pontra, ahol rácsatlakoztam a kék-sárga jelzésre. Ugye itt ér ki a kék plusznak a vége. Erre az útra csatlakozik be. És úgyhogy akkor én fordulok is vissza. Ha már idefele úgysem videóztam túl sokat belőle, mivel, hogy mondtam, hogy folyamatosan emelkedett, úgyhogy nem akartam, hogy a lihegésemet lehessen csak hallani. Ezért most visszafele egy kicsit többet mutatok belőle. Hát igen, lejtőbe sokkal kényelmesebb, mint fölfelé, de hát mindegy, ezen már most túl vagyunk. Egyébként, hogyha azt hinnétek, hogy lefele menetben könnyebb, valamennyire talán igen, de azért a lefele menet is megterheli a lábat, hiszen folyamatosan fékezni kell.
És ha már egy ilyen kellemesen szintben menő szakaszon járok éppen, akkor ebből is mutogatok nektek pár másodpercnyit. Közben valamilyen legyek zümbögnek folyamatosan körülöttem, úgyhogy egy kis zenei aláfestés is van a videó mellé. Közben pedig mutatom, hogy milyen szikla zuhatag van előttem, közvetlenül az útnak a bal oldalán most jelen pillanatban. Hát nem tudom, hogy honnan jött le, de minden esetre van bőven szikladarab. Na de akkor gyerünk is tovább, hogyha orra nem esek. Visszaértem a Gabi halálához. Ugye délelőtti órákban abból az irányból jöttem a sárga pluszról, most pedig rázumulok egy kicsit, hogy jobban lehessen látni. Egyenesen megyek tovább a kék pluszon még mindig. Lassan-lassan megérkezek majd a kék plusznak a végéig. Vagyis hát, ha abból az irányból mennék fölfele, mint ahogy reggel is tettem, akkor a kezdőpontjáig. Viszont még előtte itt lesz majd a Petőfi forrás, úgyhogy azt mindenképp meg fogom nektek mutatni. Sőt, inni is fogok belőle. Egyébként nem túl régen újították fel a forrást, illetve a Pisztrángos tavat és a környékét. Hát ebbe valahogy nem kellene beleesni, úgyhogy csak így óvatosan. Jó. Sikerült. És akkor a forrás, amiről beszéltem az előbb, ezt is most újították föl, legalábbis a kifolyó részét. És hát mit nem mondjuk, nagyon jól tették. Egyébként megbízhatóan működik, úgyhogy bárki, aki úgy gondolja, és esetleg megszomjazott, az nyugodtan igyon belőle.
És ezt most én is meg fogom tenni. És akkor ami még hátra van a túrából, az nem más többek között, mint a Pisztrángostó. Persze a hazafele úton is lesz még látnivaló, de akkor először bemutatom nektek a Pisztrángos tavat. És akkor először nézzük a nagyobb tavat. Ez pedig a másik tó. Ez a kisebbik. Gondolom senki nem csodálkozik, hogy szintén természetvédelmi területen járunk. És akkor fordulok. Átsétálok a pallón. És igaz, hogy erről a kiépített pihenőhelyről már készült videófelvétel, ugye Katékkal voltunk itt. Többször is egyébként, bár nem mindegyik túráról készült videófelvétel.
Szóval láttátok már egy korábbi videómban, de most egy kicsit részletesebben körbejárom és körbe mutogatom, hogy is néz ki. Ugye a tónak mind a két oldalán van gyakorlatilag kiépített pihenőhely, de én úgy gondolom, hogy ez egy kicsit modernebb. Nekem egy kicsit jobban tetszik, úgyhogy szerintem inkább ezt választátok, hogyha ide jöttök. Főleg, hogyha esetleg elkapna az eső benneteket, akkor ide be tudtok húzódni. Egy kis körbefordulás. Ugye itt van 2 darab bográcsozó, illetve nyársalóhely. Egy, illetve ott is van egy, 2. És hát ha valaki elrontotta volna a gyomrát, vagy nehogy Isten kicsit sok folyadékot vett volna magához, akkor már is mutatom a lényeget. Mert hogy kérem szépen, budi is van. Hát most nem megyek el oda teljesen, de látjátok, hogy itt van. Legutóbb egyébként WC papír is volt benne, úgyhogy mindenre fel van készítve. Viszont az ajtót nem érdemes teljesen bezárni, mert akkor olyan sötét van, és semmit nem fogtok látni. Ezt viszont tapasztalatból mondom. Na és akkor menjünk is vissza. Egyébként kezd kisütni a nap, úgyhogy ennek örülök. Ezek szerint nem kapott el az eső, úgyhogy nem fogok elázni. Bár most már annyira túl sok nem is lett volna a túrából, de azért nem örültem volna egy esőnek. Bár mondjuk itt azért át tudtam volna vészelni, úgyhogy semmi gond. És akkor visszaballagok a megfelelő turista útra. Na és akkor, amit az előbb nem mutattam meg, azt most egy kicsit részletesebben. Vannak padok, szemétgyűjtőkosár. Ezen az oldalon is vannak padok, kicsit már rosszabb állapotban. Esőház, ha esetleg valakinek szüksége lenne rá, de egyébként meg ott a másik. És akkor mindjárt megmutatom még, hogy a 2 tóból már úgy ugye 2 van. Bár az előbb már mutattam, de most erről az oldaláról is megmutatom. Szóval ez a kisebbik tó. Ez tehát a kisebbik tó. Szerintem a kevésbé látványosabb, de hát ez döntse el inkább mindenki maga. Itt van 3 darab információs tábla a tóról és az itteni élővilágról. Ezt most csak így gyorsan akkor megmutogatom. Ha valakit nagyon érdekel. Aki el akarja olvasni, az merevítse ki a képet, és akkor minden további nélkül megteheti.
És a másik két táblából az egyik. Illetve a másik. És akkor egy körbefordulás. Én pedig most rá fogok térni a piros pluszra, és innentől kezdve már csak egy dolog van hátra, visszabandukolni az autóig. Mivel erről a szakaszról is készült már videó, ugye amikor Pistékkel voltam erre, ezért csak röviden fogom majd megmutatni, hogy merre is megyek, illetve milyen látnivalók vannak még itt az úton. Én pedig lassan, de biztosan érkezek a Kőris mocsárhoz. És nem akarok megint visszautalni a Pisték videóra, de aki gondolja, nyugodtan nézze meg, hiszen abban a videóban is be volt már mutatva ez a terület. És mindjárt elérek ahhoz az információs táblához, ami abban a videóban is szerepel többek között. Bocsánat, hogyha kicsit nehezebben beszélek, de így a mai nap után egy kicsit el vagyok fáradva. Mert hogy ti azt gondoljátok, hogy minden egyből sikerül, de nem. Néha többször is visszamegyek ugyanarra a pontra, és újra elkezdem rögzíteni a videót, hogy értelmes mondatokat tudjak alkotni. Na és akkor itt van a tábla, amit mondtam, ez a Kőris mocsár. Szokás szerint csak így gyorsban végigmutogatva. És megpróbálok egy kicsit majd közelebb menni a mocsárhoz. Nem egy nagy látványosság olyan szempontból, hogy sok mindent nem látni, hiszen ez egy vizenyős rész, és igazából csak fű és olyan növények vannak benne, amik ezt a vizenyős, lápos részt szeretik jobban. Na de azért megmutogatom.
Próbálok olyan helyre menni, ahol lehet is látni valamit. Hát talán a nádból látni, hogy tényleg bizonyos a terep. Fentebb is van. Úgyhogy gyakorlatilag ennyi a látnivaló. Ezt többek között csak azért mutatom, hogy úgyis útba esik, akkor miért ne. De egyébként nem azon látnivalók közé tartozik, amit egyébként a mai napra én beterveztem. Viszont, mint mondtam, ha már itt van, akkor miért ne? Megmutattam ezt is. Na és akkor visszabóklászok a turistaútra. És a következő úgymond látványosság az majd a jól ismert Magaslás lesz, amire Pisti már ugye fölmászott, illetve jó magam szintén. Úgyhogy akkor irányba is állok, és akkor gyerünk tovább. Én már egyébként látom is a már említett Magaslás, de majd mindjárt közelebb megyek és ti is meg fogjátok látni jobban. Nem hiszem, hogy most föl fogok rá menni, hiszen Pistékkel már voltunk fönt, ő is, illetve én is. És hát megint csak a már említett videó, lehet, hogy a végén be fogom linkelni. Szóval abban a videóban látszik, mikor fölmentünk rá. Ezt most így külön én nem fogom megtenni még egyszer. Lehet, hogy majd legközelebb egyébként igen, de most ezt kihagyom. Na és akkor kicsit közelebbről. Ez még épségben van és áll, nem úgy, mint a túra elején látott Magaslás, ami gyakorlatilag már csak egy romhalmaz volt a talajon. Na és akkor irányba állok. És most már gyakorlatilag tényleg csak az autó van hátra. Egyébként, hogyha nem mondtam volna még, és biztos, hogy nem mondtam, akkor elnézést kérek, hogyha a videóimban időnként vihegek. Főleg ilyenkor a túra vége felé, amikor már egy kicsit fáradok, de egyébként az napközben is előfordul. Úgyhogy elnézést kérek érte. Sokan azt gondolják, hogy minden felvétel elsőre tökéletesen sikerül, de ez nem így van. Úgyhogy én túra közben gyakorlatilag nagyon sokszor visszamegyek egy-egy útszakaszra, és sokatszor fölveszem ugyanazt a részt, ugyanazzal a szöveggel, vagy legalábbis megpróbálom ugyanazt mondani, amit szerettem volna eredetileg.
Tehát gyakorlatilag az olyan, mintha én 3-4-szer végigjárnám egy nap ugyanazt a túrát egyszerre. Úgyhogy még egyszer elnézést mindenkitől. És egyébként ismételten felhősödik az ég, de most már nem számít, hiszen mindjárt megérkezek az autóhoz. Vagy legalábbis nem sok van már hátra. Jó, menjünk itt. Nem, megyek a másik oldalon. És mégiscsak jól emlékeztem, hogy azon az oldalon kéne menni. És akkor még egy kis kilátás ide a végére. Ezt még megmutatom. És mivel most már tényleg csak méterek választanak el attól, hogy visszaérek az autóig, én megköszönöm mindenkinek a kitüntető figyelmét, aki az előző túrán, illetve a mai túrán velem tartott, hiszen, ahogy mondtam, ez egy 2 részből összeállt túra. Sajnos a saját hülyeségem véget, de össze fogom vágni a 2 részt egy filmé, és olyan lesz, mintha egy nap gyalogoltam volna le a mai túrát. Ha még nem tettétek volna, akkor iratkozzatok fel. Ebben az esetben biztosan értesülni fogtok az új videókról. Úgyhogy én köszönöm szépen mindenkinek még egyszer, hogy velem tartott. Sziasztok, hello, hello!